és nagyon szeles. Sziasztok! Londonból repültünk esti járattal Isztambulba, ahol volt egy másfél órás megállónk, majd tovább repültünk Bakuba, Azerbajdzsán fővárosába, ahol 4 napot töltöttünk, mielőtt tovább utaztunk Tbilisibe, Grúzia fővárosába. Tartsatok velünk! Turkish Airlines-szal repültünk, ez az egyik kedvenc légitársaságom, a vacsora és a reggeli is finom. Reggel 6-ra érkeztünk Bakuba, a viatoron előre foglaltam taxit, ami elvitt minket a szállodába, ez egy fél órás út volt. Szerencsére a szobánk elő volt készítve, így bejelentkeztünk, de mivel szakadt az eső és korán is érkeztünk, úgy döntöttünk, hogy lepihenünk, délig aludtunk, majd nyakunkba vettük a város. Márciusban, mikor itt jártunk, belecsöppentünk a Novruz ünneplésébe, ami a perzsai új év kezdete, de az az ünnep náluk sokban hasonlít más tavaszi fesztiválokhoz, mint például a keresztények által ünnepelt húsvét. Ami elsőre feltűnt, hogy Bakuban minden aluljáró márványból készült, nagyon csúszik amúgy, ha esik az eső, nagy a tisztaság, sehol egy falfirka. Megérkeztünk Bakuba, és nagyon szeles! Nagyon. Március közepén jártunk Azerbajdzsánban, az idő szeles, esős volt, az egyik ismerősöm mondta, hogy nagyon szeles, de erre nem számítottunk. A hegyekben havazott is, azt majd a következő részben láthatjátok. A Baku bulvár, azaz a sétány, a Kaszpi-tenger mentén húzódik, 5 km hosszan, remek kikapcsolódási lehetőséget kínál a lakosoknak, illetve a turistáknak is. Baku Azerbajdzsán fővárosa és egyben legnagyobb városa, az ország tudományos, kulturális és ipari központja, valamint fontos közlekedési és kereskedelmi központ is. Bakuban magyar állampolgároknak vízumra van szükségük, amit nagyon egyszerűen online meg lehet rendelni, pár nap alatt el is küldik az elektronikus vízumot a megadott e-mail címre. Bakuba való érkezéskor láttunk a reptéren nagyon sok vízumigénylő automatát, természetesen rengetegen álltak sorban. Én ajánlom, hogy indulás előtt online igényeljétek meg, így problémamentesen és gyorsabban bejuthattok az országba. Fura volt, hogy Bakuban alig találni zebrát, átjutás az út másik oldalára időigényes, mivel találni kell egy aluljárót. Baku közlekedése kaotikus. Mindenki dudál, megy amerre lát. Gyalogos simán elütik. A modern autók mellett még sokan használnak ladákat, fura volt látni, hogy a szovjet korszak még visszaköszönt. Bakut a Kaszpi Dubajának nevezik, mi nem így láttuk, jártunk már Dubajban, ahol minden csak a pénzről, modern dolgokról szól, mesterséges környezetben élnek, itt viszont megmaradt a múlt, de megtalálható a modern jelen is. A történelmi várfallal körülvett óváros Baku legszebb városrésze. A várfalak jó állapotban vannak, bár egész Bakura jellemző a rendezett, tiszta utcák. Rengeteg hangulatos étterem található az óvárosban, mindegyik nagyon autentikusan van berendezve. Az azerbajdzsáni teakultúra központi szerepet játszik a mindennapi életben, a csájt, azaz a fekete teát kis körte alakú armudú néven ismert boharakban szolgálják fel, úgy mint Törökországban. Ebédre rendeltünk azeri jogkurtos csuszát, amit marhahússal és karamellizált lilahagymával tálaltak, sült padlizsán salátát paradicsommal, illetve szadzsot, azaz öntött vasedényben sült húsokkal, zöldségekkel, ami alatt tálaláskor még mindig égett a faszén. Happy? Bakuban találtok Marionett színházat, amit 1988-ban egy helyi rendező és művész alapított.
A szűztorony valószínűleg egy 12. századi épület, az UNESCO világörökség listáján is szerepel, nevét azért kapta az ezeriek szerint, mert ellenség még soha nem foglalt el, mások szerint a zoroasztrizmus egyik központja volt. Baku érzése kicsit török hangulatot áraszt, mellette kicsit oroszos, szocialista érzéseket kelt, már csak azért is, mert a saját azeri nyelvük mellett sokan beszélnek oroszul, de kicsit nyugati hatása is van a modern városrészeknek köszönhetően. A Sirvanshah palotát a 15. században építették, az UNESCO Azerbajdzsán építészetének egyik gyöngyszemeként írja le. A palota együttes 9 épületből áll, amiket helyi mészkőből építettek. Sajnos nem tudtuk megnézni belülről, ugyanis döntenünk kellett, hogy ezt vagy a Szőnyegmúzeumot nézzük meg, az utóbbi mellett döntöttünk. Kívülről nézve az épület olyan, mint egy összehajtott szőnyeg. Eljöttünk a Szőnyegmúzeumhoz, már lassan 6 óra van, és 6 órakor zár, úgyhogy remélem, hogy még be tudunk menni és megnézni, mert ez a világ legnagyobb szőnyeggyűjteményének a múzeuma. A szőnyegszövés Azerbajdzsán egyik legősibb művészete. 2010-ben az UNESCO elismerte a szőttesek jelentőségét, és az azeri szőnyegeket felvette a világörökség listájára. A világ első szőnyegmúzeumát így Bakuban nyitották meg, itt található a világ legnagyobb azerbajdzsáni szőnyeggyűjteménye. A szőnyegek híresek a kompozícióikról, az élénk színeikről, illetve a különböző szövési technikáikról. Ez Azerbajdzsán egyetlen siklóvasútja, 455 méter hosszú pályán mozog, 5 perc alatt teszi meg ezt az utat. Elértük az utolsó járatot, visszafele meg majd gyalog kell jönni. Juhú! Reggel 10-től este 8-ig tart nyitva, azt viszont vegyétek figyelembe, hogy délután 1 és 2 óra között zárva van, illetve hétfőnként egyáltalán nem jár. Inkább lekapcsolta a villanyt, jobban lehet látni a fényeket. Tök jó, hogy sötétbe megy.
Baku egyik jellegzetes épülete a 3 felhőkarcolóból álló Tűztornyok nevű épületegyüttes, amit 2013-ban nyitottak meg, lakások, irodák és szálloda is van benne, a legmagasabb torony 182 méter magas. Mivel 8 órakor zár a siklóvasút, így gyalog kell lemenni, és sajnos teljesen sötét, nincs kivilágítva itt a lépcső. Kicsit csalódás számomra, mert sajnos tele van fával, és nem igazán lehet látni a teljes panorámát, viszont nagyon szép, megéri feljönni, hogyha erre jártok. Végülis elértünk a panorámaponthoz, innen nagyon szép a kilátás Baku városára, és akkor itt megy a siklóvasút, és mellette 2 oldalt a gyalogosság. Hapci! Azeri manat Azerbajdzsán hivatalos pénzneme, 1 manat 200 forint körül mozog, Bakuban sok helyen találni pénzfelvevő automatát, de vidéken sok helyen csak készpénzt fogadnak el. Ha nem akartok manatot váltani, célszerű dollárt vagy eurót vinni. Bakuban az óra 2 órával előrébb jár Budapesthez képest. Este visszatértünk a szállodába, alig vártam, hogy ezután a hosszú esős nap után végre pihenjünk a spában. Azerbajdzsánt a tűzországaként emlegetik a hegyekben égő természetes tüzek miatt, amiket a földrepedéseken átszivárgó gázok okoznak, emiatt nevezik a tornyokat tűztornyoknak, és lett lángformájú. Amint a nap lemegy, látványos fényjáték kezdődik, az épületek külsején 10 000 LED-izzó található. Buz olmasın. Peki bu. Problemi buz var. Buz olmayanlara var.